Figyeljétek, most még nyár van, és képzeljétek el, meg lehet sülni, 40 fok van, és én még mindig be vagyok takarózva. Ezt nem értem. Nem értem az ilyen embereket, mint engem. Ti amúgy még takaróztok, mert én éjjel-nappal takaróba vagyok. Mondjuk ki is megyek, hogy hívják a medencébe, 4-től 8-ig, vacsoráig, 8-kor vacsorázunk. És egész nap abba vagyok. Még hideg víz, azt nem mondhatnám. Próbálok még tovább maradni, hogy nekem már meleg legyen. Ha tovább maradunk, akkor egyre melegebb lesz magunk szerint. És azért szoktam sokáig ott benn maradni. Persze, amikor kijön a nap, azért a vízlábukok, hogy azért ne égjek le, de így is leégtem. Na puszi!